Tanár úr, hogyan kezdődött ez az egész vándortáboros dolog? Hát 1991 tavaszán, akkor én igazgató helyettes lettem épp abban az évben, és megkerestek az iskolából óvónő képzős, akkor még volt az iskolában óvónő képzés, leányok, hogy miért nincs vándortábor, mert ők voltak általános iskolában olyanba, és nagyon szeretnék, hogyha itt is tudnák folytatni. És akkor ezen kapva, ezen az alkalmon, mivel én is szerettem túrázni, addig is jártam, meg Lakosné, Piroska néni kolléganőm is, akkor azt gondoltuk, hogy megpróbáljuk. És akkor az első táborba 17 diákkal mentünk el, mi ketten, tanárok az őrségbe, és egy nagyszerű tábor kerekedett ki belőle, mivel a kis létszám adta magát, egy nagyon családias, nagyon jó légkörű tábor volt, ami megalapozta azt, hogy ezt folytassuk, és a következő évben már a diákok egymást buzdítva elérték azt, hogy már 30 fő fölött volt a következő tábor. Aztán a következő években pedig ez egyre fokozódott, sokszor 2 tábort kellett szervezni, vagy olyan nagy táborokat vittünk, amelyet aztán ott osztottunk meg. Volt olyan táborunk, ahol 86 fő, aztán volt olyan, ahol 126 fő volt, abban volt néhány kodályos is, mert az kodályosok akkor hozzánk csapódtak, de 100 fölött volt abban is a vasvárisok létszáma. Nagyon színvonalas, meg nagyon jó táborokat csinálnak. Hogy választják ki azokat, hogy milyen helyekre menjünk, meg miket nézzünk meg azok az adott helyeken? Hát egyrészt a saját ismereteink, azok, amik ugye dominánsak, hogy már jártunk valahol, vagy olvastunk róla, láttunk róla filmet. Például a mostani tábor is így alakult ki, hogy valamikor 15 évvel ezelőtt én már olvastam erről a területről egy könyvet, de akkor még azt mondták, hogy csoporttal nem lehet ellátást biztosítani. Aztán akkor ez így érlelődött, és most már a tévében is, a hazajáró sorozatban láttam erről a területről filmet, és úgy gondoltam, hogy akkor most itt az ideje, ráadásul marosvásárhelyi barátom segítségével, aki itt helyi túravezető, ugye még plusz segítséget is kaptunk ahhoz, hogy ez a tábor itt létrejöjjön. Aztán a táboron, a területen pedig, hogy hova megyünk, az van egy tervünk mindig, amit finomítunk a tábor alatt, látván azt, hogy milyen az időjárás éppen, mire alkalmas egy nap. Tehát van egy váz, de attól piciket eltérünk azért. Ebből a táborban melyik a legemlékezetesebb túrája vagy élménye? Melyiket tudnám mondani? Hát 2 is mondanék. Nekem nagyon tetszett a Csodavár a barlangi bejárással együtt, az egy, azt hiszem, mindenki számára nagyon jó élmény lehetett. És a tegnapi, utolsó napi Galbenaszoros láncos, technikailag nagyon nehéz túrája nekem nagyon tetszett. És milyennek értékelt minket így túrázókat, kisvasvárisokat? Szerencsére eddig minden táborból úgy mentünk haza, hogy nagyon pozitív élményeink voltak a diákokkal, a diákok hozzáállásával, viselkedésével kapcsolatban. Azért is működik, azt hiszem, már 22 éve ez a tábor, mert ha ez nem így lenne, akkor nem működhetne rendesen. És az idei tábor is, én azt gondolom, hogy minden probléma és baj nélkül zajlott le, mindenki betartotta a szabályokat, pontos volt, ami fontos egy ilyen táborban, hogy ne kelljen reggel az indulásnál például valakire hosszasan várni, hanem minden ment flottul, úgyhogy egy nagyszerű tábor volt. A vándortáborok történetéből melyik a legemlékezetesebb élménye?
Nem tudom, nagyon sok volt. Hát nagyon emlékezetes nekem az első magas-tátrai tábor, és azon belül is természetesen a Rízinek a megvászása, ami itt a közép-európai medence környezetében ugye a legmagasabb, olyan hegymászó technika nélkül, tehát turistaként megjárható csúcs, és amikor oda elvittük a diákokat, és mindenki feljutott a táborból, nagyon kemény túra volt, az egy nagyon emlékezetes dolog. Jövőre merre fogunk menni, hogyha minden jól megy? Jó, még vissza most, Okay. még amik emlékezetesek, az most így beugrott, hogy nagyon emlékezetesek a tábori énekek, ami ugye most is születtek nagyon klassz, kis ismert dalok dallamára, a tábor életét megörökítő szövegek, ezek nagyon jók, nekem el vannak téve még a legelső tábornak a nótája is valahol a fiókon mélyében lapul, úgyhogy ha majd megindul a honlap, akkor tervezem azt is, hogy például ezeket is fölrakosgatjuk a megfelelő helyre, meg hát rengeteg fényképet. Jövőre? Ugye Magyarország következik, hiszen ezt most már 95 óta itt csináljuk, addig csak magyar táborok voltak, és 95 óta mindig felváltva magyar és külföldi határos országbeli területeken túrázunk. Jövőre a Mátrát néztük ki, ahol már volt táborunk 2004-ben, de ugye ti már ahhoz fiatalok vagytok, azon ti nem vettetek részt, tehát nektek egy új terület lesz. És egy jó terület, turisztikailag, nehéz terület, mert nagyok a szintek, de szerintem az is egy élvezetes tábor lesz. Sokszor elhangzott itt a túranapok alatt az a VTTK-s és TAPS. Az Egyesületről tudna egy picit mesélni? 2006-ban jött létre az Egyesület, mert a 2005-ben az egy év, amiben nem volt tábor, mert a iskola akkori vezetése azt gondolta, hogy nem támogatja a tábort, és nem volt szervezet, amely a tábor mögött állt volna. És 2006-ban két diák lány, Pál Alexandra és Erős Márti elkezdett szervezkedni szülőkkel, jogászszülőkkel, hogy hozzunk létre egy egyesületet, amely biztosítja a hátterét a tábornak, és akkor mi ezt átnéztük, még bővítettük, most az Egyesület olyan programmal működik, amelyben nem csak a turisztika, hanem szinte az iskolai élet minden területe benne van, ezért az Egyesületből a turisztika mellett nagyon sok mindent az iskola segítésére fordítunk, tehát például ebben az évben is versenyek nevezését fizettük diákoknak, diáknapi nevezéseket, a Vasváris hét programjainak költségeihez is hozzájárultunk, tehát elég sok sport dolgokhoz is sok mindent lefedünk most már, és szerencsére a szülők támogatásával az 1%-ot gyűjthetjük, az adó 1%-át, ebből van egy jelentősebb bevételünk, illetve nagyon sokat segített már az eddigi években is az Alcoa Köfém Alapítvány, akiktől kaptunk ilyen pályázati úton támogatásokat, és most is van ígéretünk rá, hogy ebben az évben is majd fogunk onnét kapni. Tehát ezek a fő bevételi forrásaink, emellett néha innét-onnét pályázatok, támogatásokat tudunk hozzátenni, és akkor így tudjuk segíteni a tábort is, meg az iskola egyéb feladatait. Így a vándortáborhoz visszacsatolva, mennyi ideig tart egy ilyen szervezés, és mennyi munkát kell beleölni? Hát ez egy folyamatos munka,
Ugye most elkezdődik lassan, hogy először a helyszín kiválasztása, az most már megvan, aztán akkor ősszel elkezdünk, egy október táján már nézelődni, hogy akkor mik legyenek a részletesebb programok, hol legyenek a szálláshelyek, akkor elkezdünk a szálláshelyekkel tárgyalni, felvenni a kapcsolatot, akkor amikor már körvonalazódnak ezek a dolgok, akkor tudjuk meghirdetni nektek, az ugye általában ilyen téli időszakban zajlik, és akkor utána ugye a jelentkezéssel, a befizetésekkel úgy folyamatosan tavasszal mindig van egy kis feladat, és hát a hajrá az mindig az utolsó 2-3 hét, amikor aztán véglegesen mindent helyére kell tenni, hogy amikor odaérünk valahova, akkor tényleg úgy várjanak bennünk, ahogy mi gondoltuk, nehogy zárt ajtókat találjuk, mondjuk másnapra várjanak bennünk, tehát egy utolsó egyeztetés, pontosítás még mindig van itt a tábor előtt közvetlenül. Szerintem én megköszönöm bárkinek bármi kérdése igazgató úrhoz. Ha nincsen, akkor köszönöm szépen a beszélgetést.